alulra, ide rá, erre a szélére, hogy legyen, az alja legyen színbe, és akkor feszítik, és akkor itt egy pillanatra, hogy hát látod, hogy beleolvad. Hello. Kicsike szerintem elég, nem? Elvágod útot, akkor elég. Apropó, valaki szokott fényképeket csinálni? Nem folyamatot fölveti a kalapácsot, és a drótozást? Azt még nem. A másik oldalról, mert a fények nem egyformák. Onnan látszik jobban. Ugye igazítsd meg ott egy kicsit. Hogy? Kereteket igazítsd meg, hogy el fognak dűlni. Picit. Jó van most. Egy arra. Elrébb. Na, akkor nézzük, hogy állnak ezek? Így. Ja, hogy Egyen mindig el kell csúsztatni. oda. De akkor részek. Aha. Ja, hogy benne legyenek. Igen. A szögelős brigád. Ütik, vágják a szöget, igaz? Tehát volt egy anyátlan családom, behoztam, ott vannak a keretek egy kis kapcsolátban, ha felhoznátok ide a tárolóba. Jó, rendben van. Mondom, éppen ráértek. Csak keveset meg kell, mert túl melegszik. Nem, jó az. Csak épp, hogy hozzáértesz, mert túl melegszik akkor különben. Ide és akkor
Mondjuk az lehet, hogy tudnál van néki. Levételnél kell vigyázni, az Egy erősebb szakú lehet, hogy bírja egyszerre is, nem? erősebb lehet, hogy kettőt is lehet, mert kísérletezzetek vele. Adjon neki műrészet. Ne oda, közben. Valahogy próbálj meg így rátenni, és a két szög közé érintse. De hogy így csináljátok? Nem csak simán rá dobni szóval. Álljam meg ki a szöget. Igen. Erősebbnek nézem a testet. Erősebb, igen. Nem érintkezik? De jó? Picit. Oké. Meg kellett volna tenni teljesen ide. Nem, ők alulról teszik. Neki alulra teszik? Valaki tekeri a dolgokat. Nem? Az is egy kicsit szükken jár. Milyen vastag vagy egy kettő? Nem, ez milyen vastag. Na jó. Odáig esik, utána Kiürülték őket, hogy akkor milyen hát a másikodon meg Nyilatkozz a BBC-nek. BBC-nek? Mit nyilatkozzak? Milyen a mélyszélet? Mély szél? Szurkálós. Utálok. Szurkálós. Főleg a pakolás rész. Mi? Pakolás. Igaz, hogy konténernek nem probléma. Konténerre jobb volni. Jaj. Na, te mit mondasz, milyen a mélyészet? Jögvenyelős. Nem baj az. Csak Figyeltek egy kicsit rá? Szia, le kell raknom meg. Oké, szia. Rendelnénk azt, hogy mit fogunk csinálni majd pénteken. Hát itt lesz pénteken is a foglalkozás. Úgy tűnik, hogy jó idő lesz még, úgyhogy tudjuk kezelni a kaptárakat, zacskót is kell cserélni, be kéne fejezni ezeket a otthoni munkákat, meg még a viaszfőzést raktam be, ami új dolog, ami lehet vizsgatétel is. Egyébként is biztos vagyok benne, hogy nem fogják kihagyni, hogy a centrifugális viaszfőző berendezést azt ne kérdezzék meg, mert ez egyrészt új dolog,
Másrészt meg, ugye láttátok itt a viaszprés, eddig azzal dolgoztam, hasonló hatásfokkal tud működni, sőt egy kicsit jobban ez a centrifugál. Úgyhogy ezek lennének, de mondom, ha jó idő van, akkor szeretném, hogyha a méhekhez minél közelebb kerülnétek. Aztán van ilyen, hogy propolisrácsnak a föltelése, például volt már vizsgafeladat, amit félnek a méhészek, pedig marha egyszerű dolog. El kell mondani, hogy mire szolgál a propolisgyűjtő rács, hogy néz ki, majd fogok mutatni. Van itt ez a román propolisgyűjtő rács, illetve van ez a nanel rács, amit mostanában a méhészek használnak, hogy egyáltalán hogy működik ez, hogy kell elhelyezni a méhcsaládra. Aztán olyan kérdéssel is találkoztam már, így a vizsga folyamán, hogy azt húzta ki a méhész tételként, hogy hát mérje föl a méhcsalád állapotát. Vizsgálja meg, hogy van-e nála anya, mondjon véleményt a méhcsaládról, akkor nyilván el kell mondani, hogy igen, van anya, szépen fiasít, vagy hézagosan fiasít, vagy tudom én, tehát észre kell venni a hibákat a méhcsalád életébe, és azt a vizsgáztatónak el kell mondani, tehát nem csak abból áll, és fel kell mérni a nála lévő mézkészletet, illetve meg kell satszolni, hogy mennyi mézet fog elvenni, meg esetleg rá kell mutatni, hogy ezeket a kereteket elveszem. Ez viszont azzal jár, hogy rendesen meg kell bolygatni a méhcsaládot, ugye föl kell bontani, szélső keretet ki kell emelni, itt a szélső melletti keretet, mert ugye a falnál a keretet nem vesszük ki, mert többre tesszük a falnál lévő méheket, ha esetleg van az oldalán zug. Na mindegy, lényeg az, hogy ettől félnek a méhészek a legjobban, viszont ehhez megszokni kell a méhcsaládot, tehát bele kell nyúlni a méhcsaládba, nem kell félni tőle, ezért jó, hogyha megvan mindenkinek a kesztyűje, megdöbbenve tapasztaltam, hogy itt több versenyző azt mondta, hogy hát még nincsen, mert most ma vette meg a kesztyűt, vagy tegnap vette meg a kesztyűt, de még nincs füstölő, nincs fejvédő, akkor mi a fenét keresik. A másik meg az, hogy hát ez valahogy röpont nem tetszik, hogy fogom, most lelépek, se szó, se beszéd. Elhiszem, hogy van valakinek gondja, valahol sietni kell, időre, meg minden, szóljon, és akkor nyugodtan elmehet, tehát nincs ezzel semmi probléma. Viszont egyre azért megkérném a társaságot, a múltkor valaki belegyalgolt az autójával a Málnámba, illetve a Szamócásba, valahogy zokon vettem. Azért erre vigyázzunk, hogy kárt ne csináljunk. Itt azért méhesen nem azért van, hogy ezt tönkre lehet tenni. Én azt szeretném, hogyha ti fejlesztenétek föl, ezzel is tanul az ember. Majd meglátjátok a fejlődést, hogy a koptárak hogy fejlődnek rohamosan. A harmadik meg az, hogy azért ragaszkodom ahhoz, hogy vissza is legyen rakva minden, meg tudjátok, hogy mi hol van, mert a vizsgán nem kell, hogy hozzá szaladgáljátok, hogy hát most kéne egy családozó, most kéne ez, most kéne egy kaptásszolgó, most akkor hol találok füstölőanyagot, hanem ahonnan elvettétek, oda kerüljön vissza. Igyekszem én is úgy tenni, hogy a szerszámokat visszarakom a helyére, a műlép is egy helyen van, mindig ott találjátok. Tehát csak ennyit akartam elmondani, és köszönöm a munkátokat, meg a lelkesedéseteket, akik itt vannak, azok nyilván tanulni is akarnak, meg komolyan veszik ezt a kérdést. Mindenkinek jó pihenést kívánok, arra kérem még valakit, két embert, hogy vigye vissza ezt a koptát, ahonnan elhozta, mert nekem kelljen cipelni, és akkor én úgy érzem, hogy lehetek érzékeny kultúrszakásra. Köszönjük. Kell is, tehát mindenféleképp vizsgán ne úgy gyertek ide, volt egy nagyon csinos hölgy például, akkor még Ósüközben vizsgáztak, én a Méhész Egyesületnek a telephelyen, aki ilyen szűk kis lasztesz nadrágban, május a vizsgálatunk, önök idő volt, feszült rajta minden, úgy
szépen kihúzta azt a négyzetkilométer képletet, és akkorjában már harmadszor volt bolygatva az a 4 család, ugyanilyen okból, nem figyeltem oda, a másik vizsgáztató az mindig oda vitte az embereket, és lényeg az, hogy hát kiemelte a keretet, aztán így a combját úgy körbesorozták, azt a visítást, még életemben nem hallottam olyan. Úgy eldobta. És a vizsgán hogy tudjuk ezt, hogy képzeljük el? Mint egy 50-80-10, és akkor mondjuk az egyik csapat ide megy, ezt kihúzza egy tételt, és akkor mondjuk az egyik ezt Ez ide úgy megy. megy, hogy szabadba vágjak, hogy sokan vagytok. Valószínű András azt mondja, hogy akkor 8 órára jöjjön az egyik fele, Ajaj, értem. 10 órára meg a másik fele. És akkor az a 15-18 ember, az húzza itt a tételeket. Itt szépen kitelepül a vizsgabizottság, valószínű esetleg bent lesznek, és akkor oda besétáltuk, kihúzzátok a tételt, általában ilyen 6 tétel van, amit nagy valószínűséggel fogunk tudni, meg a másik az, hogy ismétlődnek ezek ezek a feladatok. Úgyhogy nem hiszem, hogy annyira félni kell, például a bölcsőmárkát még eddig mindig benne volt. Nem voltak a szó. Nem csináltuk meg. Otthon lehet gyakorolni. Kivitelezhető Otthon valami, tudod alának gyakorolni. kevés koszttal jár, viszont ott meg azért tudni kell az anyanevelés vezetni. Tehát a vizsgabiztos mindig kérdez, nem csak arra kíváncsi, hogy nem tudom milyen tartmányosan oldottad meg a feladat, hanem itt miért csinálsz, úgyhogy erre lehet számolni majd a vizsgán. Szokott ez menni gyorsan, nincs ezzel semmi probléma. Úgyhogy Hát miért ezzel már megjönni ezzel a vizsgával kapcsolatban, meg itt a vizsgabizottsági kapcsolatban, hogy valamilyen vizsgát ezt? természetesen jó, hogy kérdezed egyébként, számítunk mindig a lányokra is főleg, meg a fiúk inkább beszoktak szállni, tudom én, egy 400 forintra, vagy 300-ra, vagy csináltuk egy számot, és mennyien vagytok attól függ. Itt azért legyen egy kis süti, egy kis itóka, hogy lefogják a biztosokat, mert ugye itt a papírmunkon Mésőr. nem tudom, hogy azt szeretik-e, azt legfeljebb az András szereti, mert ő külön ki szokta hangsúlyozni, hogy hát neki bort ne vegyenek, mert annyi van otthon, mint a nyavaja, hanem inkább nézet hozzatok. Na, lényeg az, hogy ha megadjuk elérni a munkájába persze akkor, de a vizsgabizottságot meg jó kell tartani, hogy odafigyeljenek az elésre inkább, mint rá. Valami jó sütit, hogy Csokissak, habossak, Nem szokott kikenjen ebből magát. probléma lenni, általában Inkább olyan, ami nem óva szét. Nem baj, a szétolvad, akkor nem összekeni magát. Nem tudom, mennyit ez fő, minden megáll. Hányan vannak? Hát itt 4-5-en járnak, ez mindig attól függ, hogy ki hogy ér rá, meg ki hogy szervezi a vizsgákat. Felnőttképzést egyre több csoport csinál, hiszen nem csinálnak annyira nagy titkot belőle, hogy az iskola kap egy fejkvótát, és abból kell neki gazdálkodni. Neki nyilván érdeke az, hogy akkor most ne 15-en járjanak ide, hanem 25-en vagy 45-en, mert akkor nagyobb pénzből gazdálkodik. És ugye nyomja a tollat akkor, hogy akkor terembérnek ennyi, ilyen bérnek annyi, minket abból fizetnek, mondjuk nekünk olyan sokkal több nem jut, az egy megszokott kvóta, de a szervezők kapnak fejpénzt, az igazgató meg tud, mit tudom én, nem akarok méretűket elárulni, de érdekel az iskolának, hogy egy nagyon komoly bevétel, belegondoltak, hogy